Kedves ballagú nyolcadikosok, elérkezett a várva várt nap, amikor vártátok, hogy már ballagjatok. A hetedikesekkel készültünk egy dallal nektek. Dániel Fű Gergelynek Higgy magadban, fogadjátok szeretettel ezt a dalt. Ez az arc, ez a szempár, sok emléket feltár, sok-sok érzés, új álmok, mit a szíved sejtán. Mennyi összeforrt barátság, ugye nem is bánod már. Hisz az a sors, mit fentről kaptál, értsd meg, az csak a tiéd, hát szállj, mint a madár fel is száll, repül. Tengeren szép tájakon keresztül, de neked is most szállnod kell, hát repül. Csak így magadban s meglátod, sikerül. Látod, elkezdődött egy ismeretlen jövő, amikor a gyermeki életed következménysző. Bár elképzelte szép álmokon át, vezet utat majd tovább, hogy minden álmod valósággá váljon egy különös úton át, mint a madár fel is száll, repül. Tengeren szép tájakon keresztül, de neked is most szállnod kell, hát repülj. Csak így magadban s meglátod, sikerül. Hisz ne érdekelje más, hogy mit tesz, hogy a holnap mit hoz és mit rejt. Annyi mindent látnod kell, ne félj. Csak ne felejtsd el, hogy honnan jöttél, amikor majd a célhoz értél. Újabb emlék tárul fel felé, mint a madár fel is száll, repül. Tengeren szép tájakon keresztül, de neked is most szállnod kell, hát repül. Csak így magadban s meglátod, sikerül. Szép ég az ég volt, a szél se fúj, széttárja szárnyát a sasmadár. Indulni készül a nagy ég felé, hogy hódítson meg mindent, legyen ő az Úr. Alkossunk nagy kört, hívjuk le őt, szálljunk együtt fel, repüljünk el. Milyen szép az élet, a világ csodás, napfény táncol át a nyár, az idő megáll. Nem búcsúzunk, nem indulunk, álmodunk egy kicsit együtt még. Várunk a csengő szóra,
Itt állunk szép ruhában, összebújva a csodát várva, vége száll a hajló fák közt ünnep, ez a perc. 8, 8, 8, 8 éve már, amikor átléptem kapuján. Itt állunk szép ruhába, összebújva, csodát várva, béke száll a hajló fák közt ünnep, ez a perc. Elmúlt a 8 év, most mégis félsz, sok kedves emlék, úgy fáj a szív, eljött a búcsú. Ne félj, mert nem múlik el minden, ami jó és szép.
teljes szívvel búcsúzunk tőletek. Szomorú, csendes este van, most még mindig vagyunk, senki nem szól, hallgatunk. 20 év múlva az ifjú vándor megfigyel, de hosszú még az út, és közben valamit tenni kell. Elbúcsúzunk, holnap már távol vagyunk. 20 év múlva lehet, hogy találkozunk. Reggel köszöntött leány, mindjárt bántott a fény, az is, hogy elhagyjuk egymást. Együtt leszünk, még egy hosszú éjszakán, míg annál mi alszunk, valami csokor régen át. Elbúcsúzunk, holnap már távol vagyunk. 20 év múlva lehet, hogy találkozunk. 20 év múlva az ifjú vándor megpihen. Hosszú még az út, és közben valamit tenni kell. Elbúcsúzunk, holnap már távol vagyunk. 20 év múlva lehet, hogy találkozunk. Már a végigjárt tovább, tovább. Isten veletek cimborán, tovább, tovább. Hallom már a végigjárt tovább, tovább. Búcsúzik el a színborán, tovább, tovább. Az élet hív a munkahely, itt az Uram előtt. Szabó T. Anna, útravaló. Bátorság, indulj, meg ne torpanj, ne kérd el, hogy a célod hol van. Köss könnyű kendőt, köss sarut. Ki tudja, meddig visz az út. Ha minden lépés élvezet, tám mindegy is, hová vezet. Csak lélegezz, csak lépj és ennyi. Szívdobogásra menni, menni.
Vidd, ami kell, kevés, elég. A tűz, a föld, a víz, az ég. Aki ismeri önmagát, útvesztőiből is égre lát. Nem baj, ha körbe-körbe jársz. Aki vár, arra úgy is rátalálsz. Úgy is rád talál, aki vár. Az út kinyit, a pont bezár. Indulj, a többit rád hagyom. A táska leng a válladon. Az ellensúlyra lénekel, miközben lelked égre kell. Itt tart a földön. El ne szállj, vedd, vidd, vidulj, menj, meg ne állj. Ha messze jut, ha visszafut, mindig magadhoz visz az út. Az egyik szemem sír, a másik nevet. Te is tudod, hogy van ez jó barát. Hisz itt kell hagyni most ezt a vén iskolát. 8 év elrepült cimborát. Most köszönni tartozom, de jó szülői ház, drága jó anyám, s jó apám. Nem volt egyszerű, nem volt könnyű dolgotok, míg a kisgyermekből felnőtt ifjú vált. De most új útra lépünk, megyünk egy új világ felé. 1000 harc vár majd ránk, de messze még a cél. Indulni kell, az ifjú vándor tovább áll. Istenben, Istenben, kedves iskolám. Bölcs tanítóink, hát az idő elérkezett, hogy megköszönjük a sok jó útra valót. Sok gond és küzdelem, míg egy lázadó kamasz igazán megnyílik a nagy világ előtt. De most új útra lépünk, megyünk egy új világ felé. 1000 harc vár majd ránk, de messze még a cél. Indulni kell, az ifjú vándor tovább áll. Istenben, kedves iskolám. Másik útra lépsz, ismét változol. Az idő folyója egyre tovább sodor. A víz hűvös és mély, de ettől soha se félj. Családod és barátaid biztos kézzel tartanak. Nehogy bármikor a habok alatt maradj. Úszol majd a sodrással, néha árral szemben, de az egy jusson eszedbe, van eszed, szíved és 2 erős karod, amikkel magad mindig irányítod. S ha idővel egyszer majd partot érsz, legyen az olyan, amit mindig remélsz. Addig is kísérjen téged a szerencse, küzd bátran, és juss mindig csak előbbre. Ne búsulj, nézz körül, most indul az élet. Olyan lesz a léted, ahogyan megéled. Szemeid nyisd nagyra, szíved se tart zárva. Légy nyitott ezután is az apró csodákra. A nap meleg fénye az arcodat simítja. Lelked vitorlája a szeleked befogja. Most is énekelnek kint a kék madarak. A boru sötétjében ne üldözd el magad. Ha nem is tökéletes mindig az életed, azt soha ne feledd, jobbá te teheted. Ha bánat gyötör és kételyek tépnek, akkor lelkeddel ne felejtsd el, kérlek. Kell a hit és kell a remény, sötét után éltető fény. Kell a sóhaj, puha kezek,
fagyok után édes meleg. Kell a hang, és kell a zene, némaságból lélek nesze. Kell a fent, mert kell, hogy szálljunk, a magasból többet látunk. Ne rohanj el az élet mellett, engedd a szépet hatni rád. Akik megállnak, szépre lelnek, azokkal megáll a világ. Mikor lassulsz lecsendesülve, a lelked is életre kell. Nem erőlködsz neki feszülve, a lét értelmét éred el. Szebb világot teremthetsz szeretettel, lélekből kapva az erőt. Szebbet alkothat az ember, békéset s tisztán élhetőt. Álmodj nagyot, álmodj merészet, s figyeld, a gondolat teremt. Valóra váltja az egészet, neked adva a végtelent. Kedves ballagó nyolcadikosok! Ma benneteket ünnepelünk, hiszen búcsút mondtak az általános iskolának, hogy aztán átlépjétek az élet újabb szakaszának küszöbét. Álljatok most meg egy percre, és nézzetek vissza, mielőtt indulnátok. Mit láttok, ha visszatekintetek? 8 együtt töltött évet. Látjátok magatokat kis elsősként, egyre bátorodó alsósként, aztán felső tagozatosként, majd végül öntudatos nyolcadikosként. Látjátok a helyszíneket is, ahol sok mindent megéltetek. Az iskola épületét, a folyosókat, a tantermeket, a műfüves pályát, az ebédlőt és az udvart. 8 évet töltöttetek el itt. Mindenhez egy-egy emlék, izgalmas pillanat köt benneteket. Látjátok tanáraitokat, akik végigvezettek az úton. Az első bizonytalan betűk, gírbe-gurbe számok, az ő segítségükkel kerekedtek, formálódtak, mint ahogyan ti magatok is. Ők kísértek el benneteket eddig a pillanatig. Tőlük hallottátok a bátorító szavakat, ha bizonytalanok voltatok, és veletek örültek az elért eredményeknek. Diáktársaitokat is látjátok, akik közül sokan a barátaitok voltak. Őket se felejtsétek el, és jó szívvel emlékezzetek majd vissza a folyosó kanapéján zajló vidám beszélgetésekre is. Őrizzétek meg az itt kötött barátságokat. Azokat a személyeket is látjátok magatok előtt, akik az életben a legfontosabbak, a családtagjaitokat. Ők azok, akik fáradtságot nem ismerve egyengedték utatokat. Köszönjétek meg nekik, hogy mindig mellettetek álltak, és tegyetek meg a jövőben mindent azért, hogy büszkék lehessenek rátok. Mi, hetedikesek, most búcsúzunk tőletek. Kívánjuk, hogy érezzétek jól magatokat az új közösségetekben is, és érjétek el céljaitokat. Ibsen gondolataival búcsúzunk. Gyönyörű az, ha az ember célba lát, s eléri azt tüzön vizen át.
A szárny megnőtt, üresen áll a fészek, csak állam volt a szép diákvilág, mint fecske az alkonyi szélben, ma szárnyat bont egy sárg diák. A végtelenhez mérve semmi sem tökéletes, az ember nyughatatlanul mégis keres. Az örökös vándorút vége soha nem ér, s ha nincs gyökerünk, hát elvisz a szél. Ott az otthonod, ahol szeretnek, hol ha elvesztél, megkeresnek. És mikor rád néznek, embert látnak, s ha elmentél, hát visszavárnak. Emlékeim színes kavicsai, tudom, más nem látja drága gyöngynek, de nékem mind igézően ragyognak, múltamat őrzik, szépítik jövőmet. Mi jöhet még? A jövő mit jelent időben, örömben, fájdalomban? Kutatni megmaradt szépségek után, fénysugarat keresni alkonyatban. Ha értékelek minden pillanatot, amikor nem félek, nem fáj semmi, amikor békésnek tűnik a jelen, s mi elveszett, nem vágyom megkeresni. S vigyázok, s jól rejtem szívemben, emlékeim színes gyöngyei őrzik ifjúságom, őrzik az időt, megszelidítik a rejtelmes jövőt. Eddig csak álmodtunk, terveztünk még. Most valóra válhat minden, ami szép. Az élet a munka tárkarokkal vár, s hogy szép lesz-e, csak rajtunk áll. Egyszer mindent elér az ember, azt is, mi most még messze cél. Csak küzdj és álmodj, ne csüggedj el, s győzelmed lesz a hősi babér. Csak nézzük egymást, és nem tudunk szólni. Nem tudjuk elmondani, jó volt veletek. Hogy nagyon fogtok hiányozni. Hogy jó lenne még egyszer, utoljára, együtt visszaülni az üres osztályba. Csak egyetlen pillanatra. Tudásunk bölcsője, búcsút mondunk végleg, új harcokkal nézünk szembe mától. 8 évünk súlya, ma már csak emléklet, így válunk el együtt régi iskolánktól. Kirepülünk innen egy felnőtt világba, új harcokkal nézzünk szembe mától, fájó szívvel pillantunk most hátra, végső búcsút veszünk iskolánktól. A búcsúzónak minden emlék drága, egy száraz lomb, egy moha, egy kis kavics, hogy emlékezzék a távolban is a helyre, melyre visszavonja vágya, tanulás az érzéseiről halálig, s egy semmi így legdrágább kincsé válik. Búcsúzzunk attól, aki minket éveken át a jóra intett, tanított svédet, hogyha kellett, így cseperedtünk szíve mellett. Mennyi apró és nagy viharban vitt minket féltve, szinte karban, lelkünket mentve, fedve, sokszor óvott jövendő záporoktól. Apró gyermekként még remegve léptünk ebbe az épületbe, és most úgy megyünk el, hogy az élet titokból tiszta törvény lett. Bárhova nézzünk, most már minden úgy villan vissza szemeinkben, ahogy hosszú pár éves múltunk alatt azt itt megtanultuk. Így mi is már mindenképp magunkba zárva, rejtve szépen visszük azokat, kik szeretnek, s emlékét derűs reggeleknek. S pajsként emeljük, hogyha zordul, kínunknak kardja ránk csikordul, mert az a pajzsunk, az a vértünk, mit itt tanultunk, s végigéltünk. Tisztelt tanáraink, diáktársaink, drága szüleink, nagyszüleink, barátaink, kedves vendégek! Nagy megtiszteltetés számomra, hogy itt állhatok, és végzős diáktársaim nevében elbúcsúzhatok iskolánktól, tanárainktól, diáktársainktól. 8 éve léptük át az iskola kapuját, és akkor még nem tudtuk, hogy mi vár ránk, és azt sem gondoltuk, hogy ilyen hamar elrepülhet az idő. Kicsit félve, izgatottan vártuk az első napot. Ekkor még nem ismertük olyan jól egymást, de mára már el sem tudnánk képzelni egymás nélkül az iskolás napjainkat. Az itt töltött évek alatt sok minden történt velünk. Voltak nehezebb napok, amikor a tanulás igazi küzdelemnek tűnt, és voltak olyan napok is, amikor nagyon jól éreztük magunkat. Az osztálykirándulások, gyereknapok, farsangi rendezvények, vetélkedők, családi napok, a szerbiai utazásunk felejthetetlen emlékekké váltak. Az együtt töltött idő alatt megismertük egymást. Sokat beszélgettünk, néha vitáztunk, olykor veszekedtünk. Sokat viccelődtünk, és barátságuk szövődtek. Igazi csapattá váltunk. Most itt állunk, ballagó diákként, és sokat gondolunk arra, hogy milyen lesz majd szeptemberben a középiskola. Új barátok, kihívások, teljesen más környezet vár ránk.
Bárhogy is alakul a jövőnk, nem fogjuk elfelejteni egymást. A sok emléket, melyeket közösen éltünk át, melyek összekötnek minket. Köszönjük tanárainknak a fáradhatatlan munkát és mindent, amit értünk tettek. Sok türelmet, amivel foglalkoztak velünk, és azt is, hogy sok nehézség ellenére sikerült minket a jó útra terelni, önállóságra nevelni. Példát mutattak számunkra, mindenben segítettek, támogattak minket, reméljük, hogy jó szívvel emlékeznek majd ránk. Köszönjük diáktársainknak a felejthetetlen mindennapokat, a rengeteg közös nevetést és a szép perceket. Külön köszönjük a 7. osztályosoknak és mindazoknak a munkáját, akik hozzájárultak ahhoz, hogy a ballagási ünnepség emlékezetes legyen számunkra. Hálásak vagyunk családunknak, szüleinknek, ezért a sok-sok mindenért, amit felsorolni sem lehet. Köszönjük a féltő szeretetet, a gondoskodást, a rengeteg bizalmat, köszönjük, hogy mindenben mellettünk álltatok és számíthattunk rátok. Nélkületek nem állnánk most itt ilyen büszkén. Végül, de nem utolsó sorban köszönhet az iskola minden technikai és adminisztratív dolgozójának, akik a háttérben gondoskodtak arról, hogy zökkenőmentes ügyintézés és megfelelő technikai feltételek mellett tiszta és rendezett környezetben tanulhassunk. Kívánunk mindenkinek sok sikert, bátorságot és azt, hogy soha ne felejtsük el, hogy honnan indultunk, most búcsúzunk, de az itt töltött évek alatt szívünkbe zártuk. Ballagó diákok, kedves szülők, nagyszülők, tisztelt vendégeink, rokonok, barátok, kedves kollégáim, kedves tanulók! Nagy szeretettel köszöntök minden kedves jelenlévőt ezen a megható és egyben ünnepélyes délelőttön. Vannak napok az iskola életében, amelyek különleges helyet foglalnak el a szívünkben. A Sombereki Kalász Márton Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskolában a mai is egy ilyen nap. Egy nap, amikor megállunk egy pillanatra, visszatekintünk az együtt megtett útra, és búcsút veszünk 13 diáktól, akik 8 éven át közösségünk meghatározó tagjai voltak. Nem véletlen, hogy tablójuk központi motívuma a rulettasztal, hiszen ma egy új fordulat kezdődik az életükben. Egy kör lezárul, a kerék továbbfordul, és ők elindulnak egy új, izgalmas és reményekkel teli úton. Az élet is fordulók és döntések sorozata, tulajdonképpen egy kerék, amely újra és újra forog, és minden fordulattal új lehetőségeket kínál. Kedves ballagó diákok! Az elmúlt években itt, az iskolában mindannyian kaptatok egy saját zsetonkészletet. Tudást, élményeket, barátságokat, sikereket,
és néha kudarcokat is. Megtanultátok, mikor érdemes bátran kockáztatni, és mikor kell megfontoltan dönteni. Voltak napok, amikor úgy éreztétek, minden szám nektek kedvez, és voltak olyanok is, amikor újra kellett próbálni. A rulettasztal azonban nem a szerencséről szól igazán, hanem a döntésekről. Arról, hogy hová tesszük a tétet. A jövőtökben számtalan lehetőség vár rátok, új iskolák, új közösségek, új kihívások. Nem mindig fogjátok tudni előre, hogy mi lesz a következő nyerőszám, de egy dolgot biztosan tudok. Ha hisztek, ha kitartóak vagytok, és ha mertek tanulni a hibáitokból, akkor mindig lesz új esélyetek. Kedves szülők, kedves nagyszülők, talán önök érzik leginkább, milyen gyorsan eltelt ez a 8 év. Mintha csak tegnap lett volna, amikor gyermekük először izgatottan indult az iskolába, a hátán az iskolatáskával. És íme, itt állnak előttünk, készen arra, hogy életük következő állomására lépjenek. Önök azok, akik gyermekeik számára az első és legfontosabb biztos pontot jelentik az életben. Önök azok, akik fogták a kezüket az első bizonytalan lépéseknél, akik megtanították őket hinni magukban, felállni a kudarcok után, és emberséggel fordulni egymás iránt. Az elmúlt 8 évben a rulettasztal mögött nem csak a gyermekek álltak, ott álltunk mögöttük mi is, a szülők és a pedagógusok. Figyeltük őket, bíztattuk őket, olykor óvtuk. Máskor bátorítottuk őket arra, hogy merjenek dönteni, merjenek fejlődni. Közösen örültünk a sikereiknek, és közösen segítettük át őket a nehezebb időszakokon. Ezért ma külön szeretném megköszönni önöknek, hogy partnerként, bizalommal és támogató jelenléttel segítették az iskolában folyó munkát, még akkor is, amikor a golyó éppen a nem várt helyen állt meg. A gyermekek sikerei mögött mindig ott áll a család és az iskola közös munkája. És ezért a közös útért ma külön köszönet illeti önöket. És bár ma gyermekeik egy új irányba indulnak továbbra is önök maradnak majd számukra az a biztos háttér, ahová mindig vissza lehet térni, a szeretet, a biztonság és a feltétel nélküli elfogadás helye. Arra kérem önöket, hogy ezután se engedjék el gyermekeik kezét, a család támogatása továbbra is a legnagyobb erőforrásuk marad. Mielőtt búcsút vennénk ballagó diákjainktól, szeretnénk köszönetet mondani a 7. osztályos tanulóinknak és osztályfőnököknek, akik szívvel, lélekkel készültek erre a napra, és megható ballagási műsorukkal méltóképpen köszöntek el végzős társaiktól. Köszönöm a szüleiknek is, akik segítségükkel, támogatásukkal hozzájárultak ahhoz, hogy ez az ünnepség ilyen szép és emlékezetes lehessen. Kedves kollégáim, köszönöm nektek, hogy az elmúlt 8 év során tanítottátok és segítettétek diákjainkat. Minden egyes tanóra, bátorító szó, következetes útmutatás és odafigyelés tovább él az itt ülő gyermekek gondolkodásában és az emberi értékeikben. Köszönet illeti az alsó tagozaton őket kísérő osztályfőnököket is, Hoffman Ádámnét és Kosztyú Violát, akik az első iskolai években szeretettel, türelemmel és gondoskodással alapozták meg mindazt, amire később építhettünk. Az első sikerek, az első közösségi élmények
és az iskola iránti bizalom kialakulásában az ő munkájuk meghatározó szerepet játszott. Köszönöm Lichtmeszné Solt Erika osztályfőnök munkáját is, aki az elmúlt 4 évben nem csak irányította, hanem valóban vezette ezt a közösséget. 4 éven át figyelte, segítette, formálta a diákokat, sokszor észrevétlenül, de annál nagyobb odaadással. Olyan volt, mint egy tapasztalt játékvezető, biztos kézzel tartotta egyensúlyban a játékot, segített eligazodni a szabályok között, és mindig ott volt, amikor szükség volt rá. Kedves végzősök, most elérkezett a pillanat, amikor felálltok ettől az asztaltól, és egy újhoz léptek. Vigyétek magatokkal mindazt, amit itt a Somberegi Kalász Márton Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskolában tanultatok, és amerre jártok, öregbítsétek iskolánk hírnevét. Köszönjük, hogy 8 éven át velünk együtt forgattátok az élet kerekét. Nyomot hagytatok a szívünkben, és ezért mindig szeretettel és büszkeséggel gondolunk majd rátok. Kedves ballagok, ne féljetek játszani, de mindig tisztességgel. Ne féljetek kockáztatni, de mindig felelősséggel. És ne feledjétek, az életben nem csak az számít, hová esik a golyó, hanem az is, hogy milyen emberként álltok az asztal mellett. Mert a világnak mindenek előtt jó emberekre van szüksége. Kívánom nektek, hogy a saját életetek játékában mindig találjátok meg a számotokat, és ha néha nem sikerül, legyen bátorságotok újra megforgatni a kereket. Hiányozni fogtok, szerencsés utat kívánok nektek. Köszönöm, hogy meghallgattatok, köszönöm, hogy meghallgattak. Kedves nyolcadikosok! Az iskolánkban töltött évek során nagyon sok sikert, szép eredményeket értetek el különböző versenyeken. Sokféle területen mutattátok meg tehetségeteket, tudásotokat. Sokszínű, különleges osztály vagytok, és valamennyien tehetségesek, kik a humán tanulmányokban, tanulmányi versenyeken, kik a nyelvek területén, kik a művészetekben, rajzban, zenében, kik a természettudományokban, és mások a sportban alkottak maradandót. A különböző tanulmányi versenyeken nagy lelkesedéssel vettetek részt, értetek el szép eredményeket, sikereket. A matematika tantárgyból alsóbb évfolyamon levelező versenyeken vett részt Gájer Gergő, Gájer Gréta, Hoffmann Bálint, Molnár Botond, Torma Mihály Krisztián. Felső tagozaton, térségi és vármegyei versenyeken Hoffmann Bálint és Molnár Botond öregbítették iskolánk hírnevét. Anyanyelvi versenyeken Gájer Gréta, Hoffmann Bálint, Kovács Johanna, Pál Aliz tudtak kiteljesedni, és értek el szép eredményeket. Vármegyei magyar nyelvi és szövegértési versenyen, szavaló versenyeken többször vállalta a megmérettetést, és ért el szép sikereket Hoffmann Bálint. Ákos Jánosné vers és prózamondó versenyen Gájer Gergő, Gájer Gréta, Hoffmann Bálint ért el szép eredményt. A mohácsi rendőrkapitányság által hirdetett versíró pályázaton Pál Aliz diákpoéta kategóriában vett részt sikeresen. A Kisfaludy Károly Gimnázium 5 próba versenyein sokan indultatok, és értetek el remek helyezéseket. A német nyelvi versenyen Gájer Gréta, Hoffmann Bálint, Kovács Johanna teljesített kiválóan.
Angol nyelvi fordulón Molnár Botond, Pál Aliz, Kovács Johanna és Hoffmann Bálint szerepelt sikeresen. Az 5 próba természettudományos vetélkedőjén Drobny Dalma, Hoffmann Bálint, Molnár Botond, majd Kovács Johanna, Pál Aliz, Hoffmann Bálint képviselte kimagaslóan iskolánkat. A humán forduló résztvevőjeként Gájer Gergő, Gájer Gréta és Hoffmann Bálint tudták megmutatni tudásukat, és értek el szép eredményt. Regionális német népismeret versenyen közületek Hoffmann Bálint volt az iskolánkat képviselő csapat tagja. Regionális német munkaközösség által szervezett német népismereti online versenyen vett részt, és szerepelt sikeresen a megmérettetésen. Gájer Gergő, Gájer Gréta, Hoffmann Bálint. Több éven keresztül képviselte iskolánkat, és mutatta meg felkészültségét a regionális, majd országos német vers és prózamondó versenyeken Hoffmann Bálint, melyeken kiemelkedő eredményeket ért el. Büszkék vagyunk rátok, hisz ebben a tanévben megszereztétek a DSD német nyelvvizsgát. Drobny Dalma, Gájer Gergő, Gájer Gréta, Hoffmann Bálint, Kovács Johanna, Pál Aliz. Szép eredményeket értetek el sportban is. Az atlétika területén Kassa Krisztófer, Kovács Johanna, Torma Mihály Krisztián, Ács Ádám. Labdarúgásban Kassa Krisztófer, Torma Mihály Krisztián, Makarov Maxim. Táncversenyeken Gájer Gréta jeleskedett. Karate sportot űzte Ács Ádám, Farkas Andor Ádám, Makarov Maxim. Kovács Johanna. Thai-box edzésre járt Ferkov Dénes Csaba. Judo sportágban Torma Mihály Krisztián, Makarov Maxim ért el szép eredményeket. Exatlon versenyeken Ferkov Dénes Csaba, Kassa Krisztófer, Torma Mihály Krisztián tudták megmutatni felkészültségüket, ügyességüket. Kiváló zenészek vannak közöttetek, iskolai és települési rendezvényeken varázsoltatok el minket, gyönyörű játékotokkal. Farkas Andor Ádám, Gájer Gergő, Gájer Gréta, Hoffmann Bálint, Torma Mihály Krisztián. Kezdetben Ferkov Dénes Csaba, Ács Ádám is bontogatta szárnyait, és idén Drobny Dalma újra csatlakozott a zenészek csapatához. Gájer Gergő, Gájer Gréta, Hoffmann Bálint, Torma Mihály Krisztián több hangszeres megmérettetésen is részt vett, és ért el szép sikereket. A Mohácsi Tankerületi Központ szervezésében Mohács 500 című verseny döntőjébe jutott, és kiválóan szerepelt Drobny Dalma, Farkas Andor Ádám, Gájer Gergő, Hoffmann Bálint, Pál Aliz. Részt vettetek a Harsányhegyi csata vetélkedélyen, és nagy erőbedobással teljesítette a feladatokat Gájer Gergő, Gájer Gréta, Hoffmann Bálint. A Baranya vármegyei levéltár által hirdetett Mondj egy sztorit a Dédidről családtörténeti versenyre 7. évfolyamon Hoffmann Bálint, majd 8. évfolyamon Farkas Andor Ádám és Hoffmann Bálint nyújtotta be pályaművet, és ért el szép eredményt. Drobny Dalma, Gájer Gréta, Pál Aliz részt vettek a Baranya vármegyei regionális pályaismereti, idesűs vendéglátás ágazati szakismereti versenyen, ahol a döntőig jutottak. Az Advent Pécs fényfestő gyermekpályázatára Drobny Dalma, Gájer Gergő, Gájer Gréta, Kovács Johanna küldött be pályaművet, melyek a dzsámi falán voltak megtekinthetőek. A bukovinai Székely népmese illusztrációs rajzversenyre több alkalommal pályázott, és készített gyönyörű alkotást Kovács Johanna. A Mohácsi Tankerületi Központ természettudományos intézményközi munkaközössége által szervezett természettudományos vetélkedőjén első alkalommal Farkas Andor Ádám,
Hoffman Bálint, Makarov Maxim, Molnár Botond. Második alkalommal Ács Ádám, Hoffman Bálint, Molnár Botond, Pál Aliz mutatta meg tudását, és ért el dobogós helyezést. Aktívan vettettek részt a Europe Direct által szervezett versenyeken, az iskolaudvar szépítésében, magaságyás, virágoskert gondozásában, rovarhotel, madáretető készítésben. Az iskolai műsorokon, falu rendezvényeken is számíthattunk rátok. Ács Ádám, Drobni Dalma, Farkas Andor Ádám, Ferkov Dénes Csaba, Gájer Gergő, Gájer Gréta, Hoffman Bálint, Kasza Krisztófer, Kovács Johanna, Makarov Maxim, Molnár Botond, Pál Aliz, Torma Mihály Krisztián. Néhányan Martin Lang ösztöndíjba részesültek. Szívből gratulálunk nektek, és örülünk sikereiteknek. Most pedig a serlegek átadása következik. Az évek alatt nyújtott sportteljesítménye a vármegyei és országos versenyeken elért eredményei alapján a Sombereki Kalász Márton Általános Iskola kiváló sportolója címet kapja Kovács Johanna, Kasza Krisztófer. A zene területén több éven át tartó, folyamatos, kitartó munkával kiemelkedő szintre jutott iskolai, falusi és városi rendezvények programjait színesítve mutatta meg tehetségét, ezért a Sombereki Kalász Márton Általános Iskola kiváló zenésze címet kapja Farkas Andor Ádám, Gájer Gergő, Gájer Gréta, Hoffman Bálint, Torma Mihály Krisztián. Több éven át tartó, kiváló tanulmányi eredményéért és verseny eredményeiért a Sombereki Kalász Márton Általános Iskola kiváló tanulója címet Hoffman Bálint kapja. Kedves végzős diákjaink, iskolánk tantestülete egy emléklappal készült a számotokra, ezzel köszöntünk benneteket a ballagásotok alkalmából, és kívánunk további sok sikert nektek. Úgyhogy akkor hallatszék el még egyszer az osztálynévsor. Ács Ádám, Drobni Dalma, Farkas Andor Ádám, Ferkov Dénes Csaba, Gájer Gergő,
Gájer Gréta, Hoffman Bálint, Kassa Krisztofer, Kovács Johanna, Makarov Maxi, Molnár Botond, Pál Aliz, Torma Mihály Krisztián, és végül, de nem utolsó sorban Lichmesznél Solt Erikát is kérném ide előre. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall, and did it my way. I've loved, I've laughed and cried, I've had my fill, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way,
I did it my way. Tovább